Sziasztok! Ismét egy nem olyan kis készlet doboza van itt mellettem, azért is húzottam kicsit odébb. Ez is egy mock alapján készült készlet, mégpedig a Falagill Medieval Town névre hallgat, tehát igazából egy középkori városka jelenetét mutatja be. Lényegében ezt a Falagill márkától kaptam, akik főként AliExpressen árusítanak. Érdekes, ilyen megkeresésem se volt még, de hát én nem szeretek nemet mondani ezekre a megkeresésekre, úgyhogy együtt fogjuk most megnézni ezt a készletet, ami egyébként az XJ1003-as termékkódot viseli, hogyha jól emlékszem, igen, 3867 darabos 14 év felett ajánlott, és lényegében ez egy középkori piactérnek a részlete lenne, láthatjátok előről, sokfajta kis üzlettel, árusítóhelyiséggel, szoborral, rengeteg virággal, zöld növényel, és ami a készletnek a pikantériája, tudom, sokan ezt nem szeretitek, hogy úgymond félbe van vágva, és hátulról bele lehet tekinteni, meg lehet nézni különféle helyiségeket, üzleteket. Tehát van itt könyvtár, kovács, műhely, ahol gyártják a sisakokat, egyebeket, egy mólóról, ahogy berakodnak közvetlenül, konyharész, raktár, úgyhogy van itt aztán részlet. A tetején látom, hogy 45,5 centi széles, majdnem 45 centi magas, és 34,5 centi mély, tehát ez is egy igencsak terjedelmes készlet lesz. Egyébként tök jó részleteket tartalmaz. Engem annyira nem zavar ez a félbevágott kialakítás, ha már ugye egész sok moduláris készletnél megszoktam azt, hogy nyitható a hátulja és úgy lehet bele nézni. Hogyha zörgéseket hallotok esetleg így a háttérben, most eléggé viharos szél fúj, és azt nem tudom teljesen kizárni. Bocsi. Jó, van még egy kartondobozunk, amit ki kell bontani. Most már jöhet a tartalom. Pá. Ja. Útmutató. Annyira nem is vastag. És egész szép formába kijött itt a zacskó kupac. Hopp. Vigyázni kell, mert itt plétek, ahogy a Lego is szokta néha, nincsenek becsomagolva, hanem csak itt közé vannak rakva, és azok szeretnek itt félre hullani. Jó sok zacskóval nem fogom ezt most megszámolni, de azt látom, hogy számozva vannak, úgyhogy szét lesz bontva az építés fázisokra, hála az égnek. Nézzük meg az útmutatót, az eleje az tök ugyanaz, mint az eleje volt a doboznak, hátulja Medieval Town. Tök jó, mert ilyen típusú erősen középkori készletem még nem volt. Olyan volt, ami már középkori jegyeket visel magában, de ennyire tipikusan középkori még nem. És 13 fázisra van szétosztva az építés, ami egyébként elég jó. 14 volt a Baxter Building, ami 6100 darabos, ahhoz képest ez jobban szét van bontva, ami nem baj. És második oldalon kezdődik rögtön az első lépéssel, és 197. oldala 791. lépéssel fejeződik be, és itt már látjuk magát a készletet. Egyébként ilyen háromszög alapja lesz lényegében az egésznek, ahogy nézem. Egész jónak néz ki. Van olyan oldal, ahol azért eléggé be vannak sűrítve a lépések, itt megnézitek, hogy 4-4 lépés is helyet kap, ilyen kisebb képen, de ezzel még úgy gondolom, hogy azért lehet simán boldogulni. Tyú, azért ezek jól néznek ki azért ezek az oldalak. Szép színes, amúgy meg az útmutatónak a minősége az nagyon pöpec. Úgyhogy, hát ahogy szoktam, elkezdem az építést, jövök a fázisokkal, majd megnézzük a kész modellt együtt. Egyes zacsi, hogyha szemből nézzük az egész készletet, akkor ez a jobb oldala lesz. Egyszerűen eddig nekem nagyon tetszik, tök jó részleteket tartalmaz, nagyon jó a színvilág, a színválasztása. Ugye ez a kövezett udvar is jól néz ki már ezekkel a különféle színű tájlokkal. Van egy ajtunk, ablakunk, ami természetesen egyébként nyitható lenne, ha belülről oda lehetne férni hozzá, de egyébként ezek a kis virágok, ezek meg is fognák az ablakszárnyakat, de ez ebből a metallic gold színből készült, ami egy tök jó bónusz. Az ajtót ki lehet nyitni, és akkor be lehet tekinteni, vannak kis növénykék. Egyedül negatívum, hogy ezt a kis
zöld növényt, ezt ide kellett rakni, viszont emiatt nem teljesen csukható be az ajtó, minimálisan eltartja. Ez egy kicsit érdekes megoldás. Ugye van ez az oldalunk, ez is hasonlóképpen épül fel kis díszítő növénykékkel, de ami az igazán extra, az a belseje, tök jó részletes. Nekem ez a barna padló, hogy végig le van csempészve, ez nagyon fekszik, ez valószínűleg egy kis konyha lenne. Ott a lépcső alatt várja sorsát, egy picike kis ketrecben egy tyúk, van ott sajt, hátul üvegcse, egy kehely, ami szintén metallic gold, serpenyő, répa, és itt egy hordóba egy halacska, valamint további zöldségek, tejtermékek egy asztalon. Kettelzacskó épülget az emelet. Nekem nagyon tetszik ez a fehér-barna színkombináció, amit kapunk az épület külsején. Ez az oldal fehérbe folytatódik, itt pedig barnás fa részek keretezik a fehéres emeleti részt. Egyszerűen tök jól néz ki. Ott vannak a virágok szokás szerint. Sajnos ezek az ablakok, ezek a kisebbek se nyithatók emiatt, de ezek nem is olyan elemből állnak, ezek stabilan, masszívan bent ülnek, de ha elméletileg valaki bentről ki akarná nyitni, akkor a virágoktól nem tudná. Mit kellett még itt heggeszteni? Alulra konkrétan, hát nem nagyon látszik, de oda fentre bekerült egy kis, pára elszívó szerűség, valamint itt egy kis üstöcske leng, ez egy tök jó kis dolog, itt fűszerek lógnak lefele a plafonról. Jó, hogy be lehet tekinteni. Hát én annyira nem is bánom, hogy nem nyitható. Ennek jól áll ez a kicsit kettévágott kinézet. És ugye itt van az emeleti konyha rész, szóval feljutunk a lépcsőn. Itt van egy jó nagy, kandalló sütő egyben. Hátul pedig egy ilyen konyhapult-szerűség, egy tároló, ahol mindenfajta kis üvegcsék, zöldségek, tejtermékek, kordérok és egyéb konyhai eszközök, felszerelések találhatók. Itt több olyan elemet kellett már berakni hordókba, valamint zsákokba, amik csak úgy szimplán bele vannak helyezve, és kieshetnek, szóval picit óvatosan kell ezzel bánni. Aranyos ez a macska, valamint ugye itt van az egér, amire éppen próbál lecsapni. És még ugye a lánynyelvek is kicsapnak a kandallóból, úgyhogy igazából ez tök jó. És ezt nem tudom, de már itt a kétfázis alapján megállapíthatom, hogy szerintem a tervező az a répamániás volt, mert ott is van egy répa, ott is van egy répa, és ott is van egy répa, hát kíváncsi vagyok, hogy hány répa lesz még majd az egész készletben, ezt megnézzük bónuszként. Hármas zacsi végére elkészült az első épület, vagyis nagyjából még a kémény hiányzik róla. Ide még kellett egy kis veteményes kertszerűséget készíteni, ami egy icipicit furán néz ki itt az erkélyen, korlát nélkül. Fura. Ilyen megoldást sem láttam. Még tök jó a tető, ötletes ez a törés benne. Jó ez a fekete szín, a fehér fallal, vannak benne kicsit beesett cseréprészek. A tetején ez picit feszül, ez az elemrész, ugyanis körülbelül egy millivel, ha kintebb esne ez a kocka elem, akkor nem feszülne ennyire, de kipattanni nem pattan ki közüle. Összességében tök jó, még picit kellett igazgatni ezeket a barna elemeket, ugyanis utólag láttam, hogy itt réseket kell hagyni közte, az útmutatót érdemes figyelni erősen, a másik oldalt hasonlóan néz ki, és lényegében még ezt a felső részt kellett egy picit pimpelgetni, napraforgót betenni ide is, valamint itt fent lógnak le még fűszernövények, valamint kolbászok. Úgyhogy ebből a fázisból sem maradhattak ki a répák, természetesen, azért itt a kis veteményes részre el kellett párat helyezni. Ezzel az első épülettel én nagyon-nagyon elégedett vagyok eddig. A 4-es zacskóval folytatni kellett az építést, konkrétan ezzel a szekcióval. Itt kaptunk egy kis átjárót, valamint már a fegyverkovács műhelynek az alsó része kezd kialakulni. Hát nem is tudom, hogy fogjam meg nektek úgy, hogy látszódjon és
ne is essen szét annyira, vagyis hát nem instabil, de azért már ez kicsit így hosszabb. Itt az átjáróban ez a sziklás boltíves rész az tök jól néz ki. Ott van egy kis árustand, amin van, hát, pizza, sajtszeletek, vagy az egy jó nagy adag sajt, mert hát lehet, hogy mégse pizza, lámpás, zsákocska, másik oldalon azok is lehet, hogy egy ilyen fehéres sajtok lennének a falakon. Növényekkel. Ide lentre is kaptunk egy kis tyúkot. Ez lesz a bejárata, valószínűleg a fegyverkovács műhelynek, amit ha a másik oldalról megnézünk, akkor már különféle fegyverek üldögélnek itt hordóba, valamint állványon, buzogány, lándzsa, kard, ott is egy lámpás, valamint ez a rész, ez még nem is tudom, hogy ez vajon majd a kemence lesz-e, és hát itt benne ilyen narancssárgás elemek is vannak, meg itt egy kard, de lehet, hogy ez csak egy kis tároló, ez meg lehet, hogy egy kis szenes láda lényegében, úgyhogy egész sok részlet van már itt kialakulóban. És egyre nehezebb így mutogatni emelve, úgyhogy majd erre találni kell egy kis megoldást. Az ötös zacskóban tovább kellett szépítgetni itt a piac térünknek az elejét. Ez a boltíves szekció, ez kapott díszköveket, van itt egy pajzs felrakva, az emeleti résznek az első részét, a front részét is el kellett kezdeni építeni, ugyanezekkel a típusú ablakokkal, virágokkal, valamint itt, ahol a bejárata lenne a kovács műhelynek, nagyon jól néz ki, ez a bordó-fehér sávozással ellátott kis díszítő rész, és hát a sejtésem nem csalt, ez itt valószínűleg egy kohó lenne, ahol a kovácsok dolgozni tudnak. Itt is már el kellett kezdeni a padlózatát építeni ennek a résznek, de belülre már sok minden nem került, hanem még ami érdekes, az itt kapott helyet a tetején, ugyanis az emeletén, ahova hát érdekes mód nem lehet feljutni. Kíváncsi vagyok, hogy valahonnan lesz-e ide bejutási lehetőség, mert eddig mindenhol megoldott volt. Itt kapunk zászlókat, mindenfajta kardokat, fejszéket, búzogányokat, és hátul még 3 sisakot is, és ez ilyen kékes falazatot kap, ez tök jól áll neki. A 6. zacskóban végre valahára megkapta az első épületünk a kéményét, amiből éppen jön elő a füst, bodorodik elő. Egy kicsit érdekes megoldása a füstnek, hát nem nagyon tudom eldönteni, hogy tetszik-e, de megvan. Megkapta a középső épületünk, a fegyverkovács, hát most kiállító műhely-e az első front részét teljesen, valamint a tetőt. Érdekes, hogy ennek a hátuljára nem kellett tetőt rakni, majd meglátjuk, hogy ez így lesz-e a továbbiakban. Hát most itt ez a picike kis elemrész, itt összvisz ennyi minden bővül. Érdekes, viszont kicsit hátrébb tudom, ugyanis itt aztán kellett bővítgetni ezen a szekción. Jól be van kövezve, meg minden egyéb. És ide most én nem pakoltam rá azt a részt, amit kellett, ugyanis ezt kell rárakni, ahol éppen egy kis kívánságlista van, ott a ládákon, mivel ez a rész, kicsit itt fordítok rajta, hogy látszódjon, ez itt el lesz takarva. Itt van egy egérke, egy hordó, egy üveg, meg vagy egy szerelmes levél, vagy egy kisebb ilyen szerelmes bombonos doboz. És itt meg már egy kis vízfelület kezd kialakulni ezen az oldalon, ugye ez az a kikötő rész, ahol érkeznek a hajók, és akkor innen lehet berakodni. És akkor lényegében ezt a szekciót, ezt így kell ide rá pattintani. És akkor már is takarásban lesz az alsó rész, ezt ezért akartam itt a videóban megcsinálni. Most már csak a 7. zacsi változásaira fogok konkrétan itt ráközelíteni, mert kezd tényleg egyre nagyobb lenni. Itt igazából a külső, hát a front részen, ami a piactérre néz, itt is megkaptuk ezt a sávozott, hát üzlet elő front részt, homlokzat részt, csak itt zöld-fehérrel van csíkozva, itt kicsit épülgetett. Ez az ablakrész, ide is megkaptuk a homlokzatot, de a lényeg az bent történt, hátul, ugyanis tovább épült a kovács műhelynek ez a része, ami leginkább az elkészült
termékek, páncélok kiállító termeként funkcionál. Ezt most innen így eltávolítom, hogy jobban lássátok, de van itt egy kis asztalka levéllel, pennával, gyertyával, pénzzel, itt van egy mellvértes, sisakos, kis páncéldarab, kard, másik asztalon, kalapács, lámpás, itt is ki vannak állítva, páncéldarabok, fegyverek, úgyhogy ez nagyon-nagyon-nagyon jól néz ki így. Most ez a lánc, ez még kicsit furán néz ki, de ebben a fázisban nem csak ennyit kellett konkrétan csinálni, ezt mindjárt ide visszaapplikálom, hanem elméletileg már rá kellett helyezni itt a felső szintnek az alját, csak ezt még én nem raktam rá, hogy lássátok. De lényegében még ez elkészült, ez jön rá, ez már egy kis könyvtárnak a részlete, és ezt így rá kell ide helyezni, a láncot alulról fölrakni, fölpattintani az aljára, és ide kell még rakni, ez egy kis lángocska magányosan, és még ezt így ide kell rakni, erősíteni ezt a részt, ami a folytatása ennek a kandallós kemencés résznek, és hát ne kérdezzétek azt a digitális órát, amin 10 óra van jelenleg, mert fogalmam sincs, hogy milyen létjogosultsága van ennek itt. Nem tudom, hogy mi volt az ötlet, és kicsit fura egyébként, mert akkor látjuk, hogy lényegében itt a Kovács műhelynek az alja. Itt is van egy pici részlet fent, amit nem kellett elkészíteni tetővel, de ez így el van tolva. Lehet, hogy innen jutna fel így körbe, csak ugye most ez szépen félbe van vágva, és ennek a teteje pedig már egy könyvtár lesz, hogyha jól láttam, ahova szintén ebből a műhelyből jutunk fel. Úgyhogy egész sok mindent akart itt a tervező bele zsúfolni, beletenni, de egy icipicikét az elrendezést logikátlannak érzem, de ettől függetlenül minden jól néz ki. Csak az óra. A 8-as zacskóban elkészült itt a Kovács műhely fölé épült könyvtár, de ugye hát előbb elmondtam, hogy elég érdekes, hogy itt a műhely részből lehet feljönni, mindegy. Mindig kegyetlen az a digitális óra, lényegtelen. Van itt igazából két polcszekció, van egy alsó, valamint egy felső rész. Tök jól néz ki ez a korlát, vannak alátámasztó oszlopok, vannak ilyen kisebb részletek gyertyával, egyéb kis könyvecskével, ami ki van ide téve. Egyébként ezen egy ilyen össze-vissza értelmetlen felirat van. Ide is vannak könyvek kirakva, úgyhogy ez a könyvtár szekció szerintem tök jól mutat. Remélem, hogy itt majd még egyébként lesz egy kis lépcsővel fel lehet jutni a felső szintre, mert hát az úgy logikus igazából. De ezt a könyvmegoldást ezt már korábban is láttam, előszerettel használják, mert így olyan, mint hogyha ki lennének húzgálva a könyvek a sorból kicsit kintebb. Szerintem teljesen jól mutat ez az egész, és még kintre is kell egy picit építgetni az első részre, ugyanis megkaptuk ezt a újabb szintet, ami előtt, tadám, régen volt répa, ismét itt is, na most ne kérdezzétek, tehát, hogy mindenhol kint az ilyen erkély részeken répákat és egyéb zöldségeket, napraforrókat termesztenek, kicsit érdekes megoldás, de hát mindegy, kicsit zöldít az összképen is feldobja itt a hangulatot. Ide még kellett berakni egy ilyen kis kötélelemet, olyan, mint hogyha egy szárító kötél lenne, és egy érdekes megoldás, de az is még egy picit dob rajta ezzel a fehér falrésszel. A 9-es zacskóból egy egészen kis szeletkét kellett igazából megépíteni, legalábbis kicsinek látszik, de elég aprólékos volt. Elkészült konkrétan ez a hatalmas térrész, ki kellett bővíteni, és fel kellett kavicsozni lényegében az egészet, kövezni. Hát itt azért ez egy icipicit monoton volt, mert rengeteg kör alakú csempét kellett használni, valamint egy-egy stádosat, ahova majd még kell rögzíteni valamit, és akkor a nagyja ez a sötét szürke, világos szürke váltotta egymást, de egyébként jól néz ki ez a nagy tér. Ide került egy kis üllő, rajta egy karddal, tovább épült, bővült itt az épületsorunk,
Wow, közben leütöm a zászlót. Ez a picike raktár is készül, ami kapott egy ajtót, ami természetesen kinyitható. Én még egyelőre nem raktam rá a tetejét, ugyanis el kellett készíteni a felső szintet, amin van egy ágy, egy kis szekrény, valamint egy szőnyeg. Egyébként jól néz ki ez az ágy is, a maga nemében, még egy kis párnával is. Erről az oldalról látjátok a raktárt, ugye eddig nem volt meg a falazata, lényegében itt a polcon vannak különféle üvegcségbe cuccok, egy serleg, hordó, valamint egy kenyér, és itt üldögél egy béka egy ládán. A Legónak a béka mániája az ennél a moknál is visszaköszön, és lényegében még ebben a fázisban ide kellett a könyvtár részre betenni ezt az asztalkát a könyvvel, pénzzel, gyertyával, valamint hát egy íjjal, ami egy kicsit idegenül hat. A 10 zacskóból lényegében elkészült az összes épületnek a front része. Itt az elején már csak ez az üres térrész marad, amit majd még meg kell tölteni később. Itt egy kis mólót kaptunk még, ide kötnek ki a hajók, ez alatt van az a kis vizecske rész. Különféle hordók vannak, itt van egy béka, itt üldögél, rákok, ott a ládába, vödör, zsákok, valamint itt az épületre hátulra fölkerült egy kis köteles, hát nem mechanizmus, mert nem lehet igazából semmire használni, de gondolom ezzel lehet az árukat felemelni. Az épület első része is tök jól néz ki. Megkaptuk a tetőt, és lényegében a másik oldalról, ha meg tudom fordítani, csak már jó súlya van, így néz ki akkor ez a szekció, elkezdtük körbeépíteni. Na most valószínűleg még ide jön majd egy kisebb tető rész, ez nem marad így üresen, bár nagy részt ez itt betekinthető lesz, hogyha jól tudom. Úgyhogy tök jó kis részletek vannak, igazából már annyira nincs is sok hátra, és még picit sajnálom is, mert nekem nagyon tetszik ez a projekt. 11-es zacskó, hát nagyon közelít már a vége, de nekem még igazából most esett le, ugye ránéztem a doboz elejére, meg az útmutató elejére, hogy még nem is ez lesz a teljes magassága a készletnek, hanem ide még kerül egy szint. Ugyanis ebben a fázisban ezeket a kis alátámasztó oszlogsorokat kellett megépíteni, megkapta a tetőt, ugye ez a szélső kis épület, ez is jól néz ki. Ide, hogyha nem ütném le innen ezt a zsákot, szóval ide még kaptunk egy kis korlátlészt bentre, 2 printelt elemet, képet a falra, és még el kellett készíteni ezt a tetőrészt, amire meglepetés, megint kerültek zöldségek és egyéb növények, takarmánynövények, meg étkezési célt szolgáló növények. Hát most mondjátok meg, a kihagyhatatlan répa is itt van, és akkor lényegében ez a rész, ez még ide így feljön a tetejére, és akkor még erre is épül majd egy rész rá. Úgyhogy a következő fázis az arról fog szólni. 12-es zacsi utolsó előtti fázis. Ugye ez a legmagasabb pontja, az utolsó szintje ennek az épület együttesnek, ezt kell elkészíteni. Ja, hát igen, itt ugye a veteményes kert, ami nagyon-nagyon érdekesen van megcsinálva, ugyanis itt van ez az ajtó, ami kifele nyílik, és nem lehet kinyitni, mert tele kellett pakolni előtte zöldségekkel, van egy ilyen kis előtető rész, szépen körbeveszik a falak, és némi belső szerkezetet is kapott, hordóval, egy kis vödörkével, gondolom ez ilyen ágytálszerűség lenne. Jól néz ki egyébként az az ágyikó, azzal a kockás naplannal, van ott egy asztalka, boríték, gyertya, és hát még itt is van egy napraforgó, tehát csodálatosan sikerült, és ugye körbeveszi nagyjából ez a fal rész, és még ide bentre, hát megpróbálok annyit emelni rajta, reméljük, hogy nem törik meg. Látjátok, ide még kellett egy csillát elhelyezni, így utólag, ez egyébként tök ötletesen van megcsinálva. Fú, és el sem hiszem, hogy mindjárt vége. Sikerült befejezni a középkori piacteret, valamint az azt körülvevő épületegyüttest. Fú, hát egy elég impozáns készlet, meg kell hagyni, így teljes valójában minden egyes részletével szerintem lenyűgöző, zseniális, nekem nagyon tetszik. Ugye a 13. fázisban lényegében, az utolsó fázisban
ezt a tetőrészt kellett itt megépíteni a kis tornyocskával, valamint a teret kellett különféle tereptárgyakkal feldíszíteni. Van itt szobor, árusítóstandok, fegyverek, virágok, van itt kenyér, croissant, csirkecomb, sajtszeret, csirkék, hát kis üvegcsel, lámpás, szóval rengeteg kis kiegészítő, de ez így tök jól néz ki egyben, hogy nem lett szabadon hagyva ez az egész nyílt tér. Valamint tök jól néz ki ez a kis rész. Azt hittem, hogy az a kis madzag, az zsinór, az szabadon fog csüngeni, de nem, kellett rárakni egy ilyen kis platformot, amin van egy hatalmas patkány, valamint hordók és egyéb ládák, amiket éppen leemelnek valószínűleg egy hajóról a mólóra. A különféle, picit furcsa megoldások, tervezési, elrendezési megoldások ellenére ez a készlet ez nekem nagyon-nagyon tetszik. Ugye említettem, hogy magukkal a helyiségekkel van egy pici problémám, ugye bár van itt egy konyhánk, egy ilyen páncél fegyverkovács műhely, itt van középen az átjáróban ugye egy árusítós rész. A fegyverkovács műhellyel szinte egyben az emeleten egy nagy könyvtár, ahol ott van az a bizonyos digitális óra, egyszerűen muszáj vagyok felemlegetni, mert az nagyon kilóg a képből, és ugye itt még bejövünk egy kis helységbe, ahol van egy ágy, alatta meg egy raktár, valamint itt fent is van még egy ágyrész, ahol viszont már nem lehet feljutni. 2 szekció van, ahol igazából nincs átjáró feljutási lehetőség építve, az ez a fenti rész, valamint ugye itt hátul az a páncél rész, vagyis hát az a kis raktár rész, ami a fegyverkovács műhelyhez tartozik, de valószínűleg ugye mivel ez egy félbevágott épület együttes, itt ugye lenne egy folytatása, és valószínűleg onnan lehetne bemenni. Nagyon jó a színösszeállítása, tényleg hozzá ezt a középkori hangulatot, jól néz ki az eleje, ami nekem picit sok az egész készleten, az a rengeteg veteményes rész, ami mindenhol az erkélyeken is feltűnik, ez a napraforgós répás szekció, hát azt nem tudom, hogy ezt miért kellett feltétlenül erőltetni. Én alapjáraton nem vagyok a híve a félrevágott készleteknek, de ennek azt mondom, hogy jól áll. Ugye, így eladagban van az egész készlet lényegében elkészítve, és akkor itt ugye látni a különféle szekciókat, ezeket ugye egyesével megnéztük, jól bele lehet tekinteni, lényegében minden hozzáférhető. Talán ebből a készletből egy-két világítós elem hiányzik, azért, hogy mondjuk itt a csillárnál lehetett volna egy, vagy itt az alsó szinteken, ahol kicsit sötétségbe borul, hogy jobban be lehessen látni, de igazából nem hiányzik belőle. Tök jól néznek ki a tetők, igazából ennek a készletnek az igazán gyenge pontja szerintem a tetőknek a felhelyezése, összerakása, hogy a különféle tetőszinteket egymásra helyezzük, valamint főleg ezen a részen voltak azzal a problémák, hogy ahogy a tető blokkokat, modulokat egymásra kell helyezni, az alatta lévő benyomódott, összenyomódott, például itt is van egy pici rész a két tető rész között, meg egy-két helyen itt is, például itt hátul is, ott picit látszódnak is a sztadok, de ha jobban benyomtam, akkor az alatta lévő elemek kicsit így befele pattantak. De egyébként az elemek minősége az tökéletes volt, nem található kivetnivalót, ugye minden elem printelt volt, matricát nem tartalmazott egyáltalán a készlet. Ha megnézzük az eredeti mokot, amit ugye a Revicwebben is megtalálni, az azért jóval nagyobb, ha jól tudom, az 800-900 darabbal több, tehát nem teljesen azt a mokot rakjuk össze ezzel a készlettel. Például annak az elején van egy hatalmas malac is. Nem nézegettem meg, hogy pontosan milyen részletekbe tér el, de azért vannak ahhoz képest változtatások. Amiket könnyen el lehet a kezeddel állítani, hogyha fogod, ugye ezek a különféle díszítő falléc elemek, ezek általában mindenhol csak egy studon ülnek alul, fent nem fogja őket semmi, tehát ezeket nagyon könnyű picit elmozdítani oldalra, még arra érdemes esetleg figyelni. Én az építéssel sem éreztem monotonnak, mindenhol tök jól fel volt építve az egész, elég részletes volt az útmutató, hibát nem tartalmazott, jól fel volt osztva,
jól szét volt osztva szekciókra, tényleg pár logikátlanságot tartalmaz, csak azért, mint itt mondtam, hogy ezt az ajtót például itt nem lehet kinyitni ettől a töménytelen mennyiségű veteménytől, ami itt már kipattant a földből. Van néhány olyan elem, amit csak bele kellett rakni hordókba, egyelőre ezek főleg fegyverek, azokkal azért óvatosan kell bánni, mikor elhelyezzük, bár ezt a készletet nem fogjátok fejjel lefele fordigatni, úgyhogy igazából annak kevés esélye van, hogy kiessenek belőle. Szerintem zseniálisak a részletek, jók a kis növénykék, vannak állatok, hát olyan élő igazi az egész. Na már most én azt most nem hasonlítottam össze, hogy vajon minifigura scale lenne-e, de itt nincs is most a kéznél nálam normál méretű minifigura, vagyis hát itt fent van, de hát most Harry Potteres minifigurákat rakjak bele. Hát most ezt még így mindig nehéz megállapítani, most így belerakom az ajtó elé, ez egészen minifigura méretű ajtónak néz ki. Egyébként, de hogyha a répához rakom oda, akkor az már úgy egész túlzás. Tehát, hogyha ide berakom a veteményes kertbe, akkor alig látszódik ki. Majdnem akkora a répa, mint szerencsétlen Harry. Úgyhogy, hát nem mondanám azért ezt minifigura scale-nek. 100 szónak is egy a vége, ez egy nagyon-nagyon jó készlet, az árát teljes mértékben megéri. Aki szereti a középkori tematikát, azt szerintem csapjon le rá. Ez egy majdnem 4000 darabos készletet, egy ekkora méretre is eléggé nagy készletet fog kapni, igencsak kedvező áron. Az útmutatót megvásárolhatjátok a Rebri Clubön is, ezzel is támogatva egyébként a tervezőt, mert teljes mértékben megérdemli. Én köszönöm szépen a Falaginak, hogy összerakhattam ezt a készletet. A videó leírásában megtaláljátok a linkeket, ahol meg tudjátok vásárolni, több linket is, kivételesen ezek most AliExpress-es linkek, ilyenekkel még nem volt dolgunk. Ha tetszett a bemutató, valamint tetszett a készlet, tetszik a készlet, akkor iratkozzatok fel a csatornára, és dobjatok egy lájkot, és hamarosan érkezzünk a következő bemutatóval. További szép napot nektek, ja, és remélem, hogy tetszett a kiállítás is, már aki részt vett rajta, mert mire ez a videó kikerül, mire felveszem, még a kiállítás előtt vagyunk, de mire kikerül, addigra már a kiállítás után leszünk, úgyhogy írjátok meg kommentben arról is a véleményeteket, ha még nem tettétek meg, valamint a készletről is. Na de ennyi volt a Duma mára, további szép napot nektek, sziasztok!